Szeretettel köszöntöm a meghívott vendégeinket, a tisztelt szülőket, a kedves kollégáimat és titeket, gyerekek. Az évnek ebben a különleges időszakában együtt állunk meg egy pillanatra, hogy elcsendesedjünk, és meghalljuk mindazt, amit a karácsony üzen számunkra. Az iskola folyosói egész évben a tanulás, a nevetés, a felfedezés, és olykor a kihívások zajától hangosak. Ma azonban a fény, a szeretet és az összetartozás veszi át a főszerepet. A karácsony arra tanít bennünket, hogy figyeljünk egymásra. Egy kedves szó, egy segítő kéz, egy őszinte mosoly sokszor többet jelent, mint gondolnánk. Különösen igaz ez itt az iskolában, ahol nap mint nap közösséget formálunk, gyerekek, pedagógusok és szülők együtt. Kedves gyerekek, büszkék vagyunk rátok mindazért, amit ebben az évben elértetek. A tanulás nem csak a könyvekről szól, hanem arról is, hogyan válunk egyre figyelmesebb, türelmesebb és bátrabb emberekké. Örömmel jelentem ki, hogy ez több osztályban szépen alakul. Reméljük, hogy a renitensebb osztályaink is csatlakozni fognak a biztonságos iskola programunkhoz. Kívánom, hogy a karácsonyi szünetnapjai legyenek tele játékkal, örömmel és családi meghittséggel. Kedves kollégák, köszönöm elhivatott munkátokat, gondoskodásotokat és azt a példát, amelyet nap mint nap mutattok tanítványaitoknak. A közös munka, a hit és az egymás iránti tisztelet teszi iskolánkat valódi közösségé. Kedves szülők! Köszönöm az együttműködést, a támogatást és a bizalmat, amellyel ránk bízzák gyermekeiket. Közös célunk, hogy biztonságos, szeretetteljes környezetet teremtsünk számukra. Tisztelt polgármester úr! Köszönöm az együttműködést, a támogatást és Köszönjük a támogatást és a sok segítséget, amivel iskolánk életén megpróbálnak könnyíteni. Bármikor fordulhatunk önökhöz segítségért. A segítő kéz vagy a segítő ötlet sosem marad el. Kívánom, hogy az előttünk álló ünnep hozzon békét a szívekbe, fényt a mindennapokba, és erőt az új év kihívásaihoz. Áldott, békés karácsonyt és boldog új évet kívánok mindannyiunknak! Tisztelettel és szeretettel köszöntök én is mindenkit, rövid leszek. Köszönjük a kedves, dicsérő szavakat, és akkor egyből igyekszünk is meghálálni. Igyekszünk az iskolára figyelni, bár ugye már nem az önkormányzat dolga a fenntartás, hanem a tankerületé. De mivel zsámbéki gyerekek járnak ide zömében, és zsámbéki szülők hordják ide a gyermekeiket, így azért igyekszünk a figyelmünket itt tartani, amennyire csak lehetséges. És jött egy olyan igény, megfogalmazódott egy igény, egy nem nagy értékű dolog, de mégiscsak talán segítség. A nyomtató vásárlásra lenne szükség, és most így karácsonyi alkalmában gondoltuk, hogy átnyújtjuk. Először igazgatónő terhelhetőségét próbáltuk volna lemérni, hogyha odaadjuk a kező, vendég bírja tartani, de aztán rájöttem, hogy jobb, hogyha Robi tartja ezt. Annál is inkább, mert Robi volt az, aki jelezte ezt a szükségletet, tehát képviselőtársaim azért aktívak itt a település életében, és akkor hozzák az információt, az igényeket és a különböző észrevételeket. Úgyhogy köszönöm neki is, hogy figyelemmel van az itteni életre, és ilyen módon segíti a város munkáját. Évvégén még azt szokták, ugye, hogy összefoglalják a munkát, meg hogy az eredményeket. Itt most nagyon nem mennék bele, hiszen a tanév vége még olyan messze van, de mégiscsak egy év vége, és én is szeretném megköszönni, és egy kis pihenő előtt állunk, szeretném mindenkinek megköszönni a szeptembertől idáig elvégzett munkát. Ez igaz a gyerekekre, és igaz a pedagógusokra is. A polgármester úr mondta, hogy a nyomtató, ezt a gyerekeknek mondom, azt mondta, hogy a nyomtató azért jött, hogy az ilyen, mit mondtál? Ja, oké.
Szóval azoknak a gyerekek, akik nincsenek most itt, azoknak mindenféle igazgatói figyelmeztetéseket lehessen kinyomtatni, de ez csak vicc természetesen, ez azért van, hogy nektek minél könnyebb és jobb legyen az élet, és minél jobb körülmények között tudjatok tanulni, hiszen ez fontos. És hát akkor az önkormányzat és a polgármesteri hivatal nevében szeretnék mindenkinek áldott boldog ünnepet kívánni, és további jó szórakozást az előttünk álló műsorhoz. Köszönöm szépen! Karácsonyra hangolódni legjobban zenével lehet. Ezt nem azért mondom, mert én vagyok az énektanár. Ilyenkor mindenhonnan zene szól. Ezt tapasztaljuk mi is. Hallgassátok szeretettel a mi idei zenéinket, amelyekkel diákjaink és kollégáink készültek. Hálásan megköszönjük felkészítő tanárainknak, Mohácsi Timi néninek, Csörgő Viki néninek, Emel Ildikó néninek, Zátonyi Zita néninek, Kis Judit és Pintér Anasztázia tanárnőknek, Mihalicki Kati néninek, és a hangszeres felkészítőknek, Tóth Béla bácsinak, Új Ágnes tanárnőnek és Boros Adrián tanárnőknek. Ezt fontosnak tartottam megjegyezni rögtön az elején, hiszen a zene közben nem biztos, hogy felfigyelünk ilyen apró, de fontos információkra. Következzen elsőként egy karácsonyi népdalcsokor Citerával, amelyet Kozák Fanni, Monos Nóra, Szedmák Zente és Pálfi Gyula fognak nekünk előadni, és arra biztatnak mindenkit, hogy énekeljenek velük. A Mennyből az angyal, a Pásztorok, pásztorok és az A kis Jézus aranyalma című dalokat fogjuk hallani. Hallgassák szeretettel őket!
fog csatlakozni az I Musicili Zici, azaz közismertebb nevén az iskola énekkarra. Kodály Zoltán karácsonyi pásztortáncát fogják előadni, Boros Adrien tanárnő fog minket fuvalán kísérni. Ő lesz a jó furujás. első B-osztályok első ünnepélyes fellépése következik. Táncos hópi ékről énekelnek nekünk. Fogadjátok őket szeretettel és drukkoljatok nekik, mert izgulnak. Már világon
Az 5. A-osztály 2 erősségét fogja nekünk megmutatni. A német nyelvet és az énekhangjukat. Át is adnám a szót Emilynek. Biztosan sokan jártatok már karácsonyi vásárban, városok főterein, ahol láthattok ünnepi dalokat éneklő gyerekeket vagy felnőtteket. Ezt a hangulatot szeretnénk most ide varázsolni első dalunkkal. Guten Abend, schön Abend, es Weihnachtet schon, azaz jó estét, szép estét, ím eljön a karácsony. Második dalunk 4 verszakból áll, és mindegyik verszakban meggyújtunk egy gyertyát, mint az adventi koszalon. Ez a dalunk arról szól, hogy a sötétsége mindig előzi a fényt. A címe is ez, Zünd ein Licht an, gyújts meg egy gyertyát. Zünd ein Licht an, gegen die Einsamkeit, ein Licht die Stärke.
Zünderlichter, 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 gegen Gewalt und Streit, da liegt die Stärke. Als alle Dunkelheit, es man die Hoffnung, lässt dich wieder hoffen, es gibt dir wieder Ruhe, alles wird gut, zünd dein Licht an, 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 gegen Gleichgültigkeit, da liegt die Stärke. Als alle Dunkelheit, es mag dir hoffen, lässt dich wieder hoffen, es gibt dir wieder Mut, alles wird gut, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an. Für die Gerechtigkeit, da liegt die Stärke. Als alle Dunkelheit, es mag dich hoffen, lässt dich wieder hoffen, es gibt dir wieder Mut, alles wird gut, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an, zünd dein Licht an. Zünd dein Licht an. Karácsonykor jó együtt lenni azokkal, akiket szeretünk. Jó átölelni őket, és békében együtt eltölteni egy kis időt. Először utolsó dalom. So könnte es Weihnachten werden. Ich werde besuchen das Jesuskind, und wen besuchst du? Der Ochs und der Leser in der Krippe singt, für wen singst du? Strahle des Jesuskindlein bleibt, und wen wärmst du? Maria,
is az, hogy karácsonyi álom. Ezzel készültek nekünk a harmadikosok, hallgassuk őket szeretettel. mögött az előadógárda. Arra az a magyarázat, hogy német nyelvű énekek után az angolosaink is meg fognak szólalni, akik egy vidám összeállítással készültek, sőt, a karácsonyi jó kívánságok mellett már az új évre is gondoltak. Fogadják szeretettel őket! Spirits
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. In a one-horse open sleigh. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it goes. All of the other reindeer used to love and call these names. They never let poor Rudolph try many reindeer names. And on Friday, Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, if you're not so bright, won't you come my sleigh tonight? Put on your hand, your loved him, as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you got out in history. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it goes. All of the other reindeer used to love and call these names. They never let poor Rudolph try many reindeer games. And on Friday, Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, if you're not so bright, won't you come my sleigh tonight? Let all your reindeer loved him, as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you got out in history. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Maradunk angol földön. Képzelj el egy mogorva megkeseredett üzletembert,
aki mindenkit elüldözött már a modorával maga mellől. Képzeld el, hogy a saját unokaöccsét is durva hangnemben elküldi, amikor az boldog karácsonyt akar neki kívánni. És most képzeld el, hogy ezt az embert, Ebenezer Scrooge-ot meglátogatja az elmúlt, a jelen és az eljövendő karácsonyok áramszelleme, hogy megnyissák a szívét és jobb útra tereljék, megkíméljék attól, ami ennek az útnak a végén fogadná őt. Most ebből a meséből hoztam nektek egy részletet, Charles Dickens karácsonyi énekéről van szó. Scrooge és az elmúlt karácsonyok szelleme Scrooge múltjából idéznek fel egy jelenetet. Egy város forgalmas utcáin voltak, ahol árnyékszerű járókelők mozogtak, árnyékkocsik és szekerek tülekedtek, és semmi sem hiányzott egy igazi város kavargásából. A boltok díszítéséről nyilvánvaló volt, hogy itt is megint karácsony ideje jártak, de este volt, és az utcákat kivilágították. A szellem megállt egy bizonyos üzlet ajtajánál, és megkérdezte Scrooge-ot, hogy ismerje. Hogy ismerem-e? Kiáltott fel Scrooge. Hát nem itt inoskodtam. Bementek. Egy kötött sapkát viselő öreg úr láttára, aki magas írópolc mögött ült, nagy izgalommal kiáltotta Scrooge. Mi hiszen ez az öreg Fezivig, az áldott lélek, feltámadt az öreg Fezivig. Az öreg Fezivig letette a tollat, és felnézett a torony órára, amely hetet mutatott. Megdörzsölte kezét, megigazgatta terjedelmes mellényét, nevetett egész lénye, cipője hegyétől jó indulatának székhelyéig, és kikiáltott kényelmes, zengő, zsíros, kedélyes hangon. Hó, Ebenezer, Dick, gyertek ide! Scrooge előbbi énje, amely most már fiatal emberré nőtt, fürgén belépett inastársával együtt. Hó, fiaim, mondta Fezivig, ma este nem dolgozunk többet. Karácsony estéje van, Dick, karácsony, Ebenezer. Hamar fel a táblákat a kirakatokra, kiáltotta az öreg Fezivig, nagyot csattantva a tenyerébe. 1-2! El sem hinnétek, milyen gyorsan végzett a dolgával ez a két fickó. Kirohantak az utcára a táblákkal. 1-2-3, helyükre tették, 4-5-6, rájuk rakták és becsavarták a keresztvasakat, 7-8-9, és már vissza is jöttek, mielőtt 12-ig számolhattál volna, fújva, mint valami teli vérmélynek. Na most csülökre, kiáltotta az öreg Fezivig, csodálatos mozgékonysággal ugorva le a magas írópolca mellől. Rakodjatok el, fiaim, hadd legyen helyünk bőségesen. Csülökre, Dick, rajta Ebenezer. Elrakodni? Nem volt olyan holmi a világon, amit ők ne akartak, vagy ne tudtak volna elrakni, amikor az öreg Fezivig rájuk nézett. 1 perc alatt meg volt az egész. Úgy eltettek minden megmozdíthatót, mintha örökre ki akarnák zárni a forgalomból. Felsöpörték és meglocsolták a padlót, megtisztították a lámpákat, jól megrakták a tüzet, és olyan kellemes, fényes bálteremé varázsolták az üzletet, hogy különben téli éjszakán nem is kívánhat az ember. Belépett egy hegedűs a kottájával, fölment a magas írópolchoz, zenekari emelvényé alakította át, és hascsikarítóan hangolni kezdett. Belépett Fezivigné, arca egyetlen nagy, széles mosolygás. Belépett a 3 Fezivig kisasszony, sugárzóan, szeretetre méltóan. Belépett 6 sebzett szívű udvarlójuk. Beléptek mind az üzletben alkalmazott legények és leányok, a szolgáló unokabátyjával, a pékkel, a szakácsné fivére legjobb barátjával, a teljes emberrel. Belépett a szemközt szolgáló inas, akinek a gazdáját azzal gyanúsították, hogy nem ad neki eleget enni, elpróbált rejtőzni a szomszéd szolgálója mögé, akire rábizonyult, hogy az asszonya meg szokta cibálni a fülét. Beléptek valamennyien, ki szégyellősen, ki vakmerően, ki vágyosan, ki otromván, kit húzigálni, kit taszigálni kellett, de mind beléptek valahogyan. Táncoltak is mind, 20 pár egyszerre, változatos, kedves csoportokban. Mikor ezt az eredményt elérték, az öreg Fezivig tapsolt, hogy hagyják félbe a táncot, elkiáltotta magát. Szép volt!
A hegedűs pedig forró ábrázatát egy sörös korsóba mártotta, amelyet éppen erre a célra készítettek neki. Aztán megint táncoltak, aztán zálogosdit játszottak, aztán kalácsot ettek, aztán puncsot ittak, aztán nagy darab hideg sültet ettek, és sok-sok sört ittak. De az este nagy eseménye a sült és a főtt hús után következett, mikor a hegedűs ügyes kutya volt ám az. Olyan legény, aki jobban értette a dolgát, semhogy ti vagy én diktálhattunk volna neki. Rázendített a Sir Roger de Coverley-re. Akkor az öreg Fezivig felállt táncolni a feleségével. Első párnak álltak ők is, ami nem volt megvetendő munka. 23 vagy 24 pár következett utánuk, mind táncolni akar. Esze ágában sincs, hogy sétálgasson. De lettek volna bár 2 annyian, mint 4 annyian. Az öreg Fezivig helytált volna, és a felesége nem különben. Mikor az óra 11-et ütött, vége lett a házi bálnak. Fezivig úr és Fezivigné asszonyság elfoglalta a helyét jobbra-balra az ajtótól, és egyenként kezet ráztak minden kilépővel, víg karácsonyt kívánva nekik. Mikor a 2 inason kívül mindenki távozott már, ezekkel is azt cselekedték, és a vidám hangok elhaltak, a 2 fiú lefekhetett ágyába egy pult alá a bolt hátsó helységében. Scrooge egész idő alatt úgy viselkedett, mint valami őrült. Szívvel, lélekkel ott volt régi énjében, felismert mindent, emlékezett mindenre, örvendezett mindennek, és a legfurcsább izgalom vett erőt rajta. Csak most, mikor előbbi énjének és Dicknek ragyogó képe elfordult tőlük, csak most jutott eszébe a szellem. Csak most vette észre, hogy az erősen nézi őt, és feje körül különösen tisztán ragyog a fény. Hogy ilyen csekélységért, mondta a szellem. Milyen hálás ez az együgyű népség. Csekélységért, visszhangozta Scrooge. A szellem intett neki, hogy hallgassa meg a 2 inas beszélgetését, akik túláradó szívvel magasztalták Feziviget, és mikor Scrooge meghallgatta ezt, így szólt a szellem. Nos, nem úgy van. Csak néhány fontot költött el a ti mulandó pénzetekből. 3, talán 4-et. Olyan nagy dolog ez, hogy megérdemel ilyen dicséretet? Nem erről van szó, mondta Scrooge, aki tűzbe hozott ez a megjegyzés, és tudtán kívül nem a mostani, hanem a régi énjének szíve szerint beszélt. Nem erről van szó, szellem. A gazdának módjában van, hogy boldoggá vagy boldogtalanná tegyen a szolgálatunkat. Könnyűvé vagy terhessé, gyönyörűségé vagy kínlódássá. Mondjuk, hogy ez szavakban és pillantásokban nyilvánul meg, olyan leheletszerű, jelentéktelen dolgokban, hogy lehetetlen összeadni, számon tartani. Hát aztán. Éppen olyan nagy boldogságot ad, mintha egy vagyonba kerülne. Megérezte a szellem pillantását, és a szava elakadt. Mi a baj? Kérdezte a szellem. Semmi különös, mondta Scrooge. De talán mégis, erősködött a szellem. Nem, felelte Scrooge, nem. Csak szeretném, ha most szólhatnék 1-2 szót az írnakomhoz. Ez az egész. Előbbi énje éppen akkor oltotta el a lámpát, mikor ő ezt a kívánságát kifejezte. És Scrooge és a szellem ismét ott álltak egymás mellett a szabadban. És utolsó blokkunkként fogadjátok szeretettel újból az énekkart, néhány szép régi éneket énekelnek nekünk, kit sok boldog pásztor dicsért, Gaudete Christus est natus, latin nyelven fogjátok a refrént hallani, illetve egy In hoc anni circulo, szintén latin nyelvű éneket, amely az év körforgásáról, a gyermek születéséről fog szólni. És ebben Vig Fruzsina, Gulyás Norina és Váradi Új Ágnes tanárnő fog minket furujával kísérni. Pásztor dicsért, halvány angyal ég.
ünnepélyes pillanatot tartogat számunkra, pedig ezt tetszeni fog. Egy általános iskola életében nagyon-nagyon ritkán jön össze az az áldott pillanat, amikor vegyes kart tud kiállítani. Pedig most pont ez fog történni, és az utolsó műsorszámunkhoz, Mikola Leontovics Karácsonyi Harangok című művéhez kérem szépen, hogy csatlakozzon hozzánk a basszusszólam, és fogadjátok tőlünk sok szeretettel. Csendül az ég, angyali hang, ünnepi szó, égi harang, megszületett Jézus az Úr, minden világ térdre borul. Szenti a hír, angyali hang, forduljatott mennyei rang. Hírnöke most bárki lehet, kisgyerekek és öregek. Szent üzenet, zengje harang, szóljon a hír, szálljon a hang. Betlenfelek nyílnak az egek, mindenki jöhet, hírnöke lehet. A magas egeken a harangyal hang, magas egeken a harangyal hang. Hirdeti most istenített, Jézus az Úr megszületett. Csendül az ég, angyali hang, ünnepi szó, égi harang. Megszületett Jézus az Úr, minden világ térdre borul. Zengni a hír, angyali hang, forduljatott mennyei rang. Hírnöke most bárki lehet, kisgyerekek és öregek. Szent üzenet, zengje harang, szóljon a hír, szálljon a hang. Betlenfelek nyílnak az egek, mindenki jöhet, hírnöke lehet. A magas egeken arra a hang, magas egeken arra a hang. Hirdeti most istenített, Jézus az Úr megszületett. Szent, Jézus az Úr. Ünnepélyesen meggyújtanánk közösen a 4. adventi gyertyát a szokásos kis szertartással. Egy örömteli hirdetnivalóban az összevontosok sok szeretettel készültek az iskola minden tanulójának mézes kaláccsal. Ezt úgy fogja tudni megkapni mindenki, hogy a felső tagozatosok a felső szárny bejáratánál a Király Imit keressék, az alsó tagozatosok az alsó szárny bejáratánál Niki nénit keressék, és szintén Niki nénit keresse az a 2 ember, akinek gluténallergiája van, mert nekik is van megfelelő mézes kalács. És még hátra van egy közös éneklés. Az adventi hírnök dalunknak, az adventi, kicsit még ha csendben maradtok, akkor mindjárt elénekelhetjük együtt. Tudom, hogy kicsit hosszúra nyúl, de még szerintem tudtok egy picit várni. Szóval az adventi hírnök dalunknak a 4. versszakában azt énekeljük, hogy azt mondta Jézus, visszajön még, újjá lesz akkor föld és ég. És ez az az esemény, amire a keresztény világ már 2000 éve várakozik, és amihez számos ígéret fűződik. Az egyik ilyen ígéret, hogyha visszajön Jézus, újjáteremti az eget és a földet,
akkor letöröl majd minden könnyet a szemünkről. A karácsony egy örömteli ünnep, mert ott van ez a reménység benne, hogy egy nap nem lesz több bánat és fájdalom, hanem csak öröm, békesség és szeretet.